mossuk a szórót. Röndösen. Ezt a messzet le kell pucolni róla. Oda be a lúgba, középen! Oda veresd be! Kisfiam, adott a rakodónak is. Azaz. Ott jön ki a genyó-e. Forog, mint a ringispír. Muszáj becsületesen elmosni, mert így is elég jól rohad már. Nem sokára ki kell lakatoljuk. Tehát, hogyha még nincs rendesen elmosva, akkor aztán fele annyi dolgot megeszi az minden, a műtrágya, a mész, mondjuk műtrágyát nem nagyon szórunk vele mostanában, csak messzet. Na, akkor délelőtt elraktuk a műtrágyaszórót, Mátyás lemosta ügyesen, utána én meg lefújtam fáradt olajjal, hogy a rozsdásodás, a láncok ne rozsdásodjanak, meg ne korródáljanak, meg a gardánt is, hogy ne álljon össze mindaz a bizonyos bugyi, és akkor azt el is raktuk a helyére, téli pihenőjére, és akkor most még a vetőgépet még lezsírozzuk, meg még mit tudom én mit csinálunk, még biztos, hogy látok rajta még 8 dolgot, még azt megcsináljuk. Úgyhogy jó az idő, lassan már vetni kéne, úgyhogy készülünk arra is. Elméletileg már pár nap is neki tudunk állni. Na, pörgetjük. Ez egy tiszta rongyó. Ez a fekete tiszta. Nagyjából. Főnök úr karba tartja a villanymotorot. Milyen motorot? Villanymotorot, tudod? Igen, villanymotorot. Aha. Na, még egy kis. Nem villanymotorot, hanem a benzinmotorot. Mi azt mondta, hogy villanymotorot? Igen. Jó, a máma már látszik, hogy azért. Pedig te nem aludtál. Egy most nagyon már lehet szerintem retegység. Akkor nem teszem, akkor nem dolgozom. De nem teszem a helyet, hanem a kérdezem, csak hogy nem teszem úgy értettem. Most már most megint, nem? Mikor nem értettem? Ja, letöltős. Valami valaki kicsit? Egyre jobb a másik. Akkor voltak még egy szabadás, onnan csak mellett, de nem tudok mellett azt, hogy akit megfordálni. Milyen mézek bosszok? Én akarok vállalni. Igen. Hát munkafejlőnek is annyi kell. Köszönjük egy választás. Köszönjük. Annyi mellett bosszok, egyre jön fel rá? Egyre jobb bosszok. Egy hosszocke. Na, szóval arról van szó, hogy csináltunk egy ilyen kiszolgáló pótkocsit, ami a vetéskor kiszolgálja a vetőgépet, meg
Igen. Azért hoztam, hogy megmutasd, hogy Ja. a Ja. szerelvényeket. Tehát, hogy kiszolgálja a vetőgépet vetéskor, permetezéskor meg kiszolgálja a permetezőt. Ugye, amivel már ez ugyanaz volt a felszerelés, amivel tavaly dolgoztunk, csak akkor a pótos szerelvényen volt rajta. Most beszereztünk még tavaly egy ilyen fixes pótkocsit, ami erre lesz beállítva, erre a feladatra, hogy nem kell pakolni, mert a gabonás kocsiról minden évben kétszer vagy háromszor le kell pakolni, meg visszapakolni, főszerelvényezni, leszerelvényezni, le a magasítót, föl a magasítót, hogyha gabonázni akarunk, úgyhogy ez nagyon sok idő, pénz és energia, főleg egészség, ami már kevés van nekünk, és ezért ebből a átgondolásból ezt csináltuk meg, úgyhogy Mátyással tegnap meg ma főtettük a tartályokat, elhelyeztük, elő lesz egy vetőmagos rész, itt középen lesz egy vegyszeres rész, ott lesz a két szivattyú, hát ott is volt már, csak most ugye olajat cserélünk, és azért szedtem le őket, és akkor ott meg egy vegyszer bekeverő, úgyhogy amikor permetezünk, akkor ebbe visszük a vizet, ebből lesz átszivattyúzva ide, ebbe lesz megkeverve, ez pont annyi, akkora, mint a permetezőnek a tartálya, 3000 literes, és akkor ebből ott a vegyszerbekeverő, ez egy primán fölszívja, meg lett csinálva, fölszívás, ott van a fölszívó turbószelep, és itt be lehet adagolni, ide el lehet helyezni a vegyszereket, innen mindjárt egy lépésre be lehet tenni, és akkor ott megkevertetik, amikor már meg van keverve, akkor jövök én a permetezővel, csak rácsatolunk, és a bekevert vegyszer megy bele. Vetéskor meg ott a vetőmag, ide fér még bármi másik vetőmag, vagy forsz, vagy bármi, ami kell a vetéshez, és akkor a nagy tartályból megy a nitroszol a vetőgépbe, a kis tartályból meg a starter, vagy amit éppen akar az ember, vagy amire van éppen pénze, ugye, az meg megy az orrtartályba a nagy traktornak az elejére. És akkor meg van oldva egy masinkával, és akkor nem kell szeregetni. Most kialakítottuk, hogy a felszívást onnan tudja a tartályból is szívni, a bemosó minden, és akkor van még kialakítva egy külön cső, hogyha nagyobb kiszerelésű kannából vagy edényből kell kiszivatni a vegyszert, akkor azt csak be kell dugni az edénybe, hogy átfordítani a csapot, és akkor már is azon a csövön szívja fel amit szeretnénk. Úgyhogy röviden ennyi. Úgyhogy most a hondákon olajat cserélünk, és még megcsináljuk erre a tartályra a betápolást, abból a tartályból ide át a víznek a betápolás, és akkor nagyjából készen is vagyunk. Na de közben haladjunk és csináljuk. Akkor közben öreg este lett. Igaz, Pityesz? Úgyhogy mára befejeztük, készen lett a kiszolgáló vagon. Már csak meg kell tankolni rendesen, de azt majd vetés előtt. Ami közvetlen indulás előtt megtankoljuk nitroszollal, starterrel, ami vinasz lesz, és még dobunk föl magot, és úsgyi majd. De hát ez még majd csak jövő héten, mert jövő héten kapjuk meg a vinaszt, úgyhogy nélkül meg nem vetünk. Anyu meg letakarítja az utat, egy szó érje a ház elejét, lesöprögeti, aztán irány hazafele. Úgyhogy mára elég volt. Na, szevasztok! Itt az áprilisi nyár, gyerekek! Mit kell ilyenkor csinálni? Dolgozni, mert az a legjobb elfoglaltság, hogy nem máshol járjon az embernek az esze. Pityukám, milyen videót csinálunk most? Unboxing. Na, akkor unboxing videó. Mik vannak ezekben a dobozokban? Szíri. És ez mi? Olajszíri. Igen, ez mi? Üzemanyag szűrő, mind a kettő. És akkor ma jött el a napja,
hogy kicseréljük az olajat a permetezőn, mert múltkor már nem jutott rá idő, de most aktuális, meg az üzemmóra is belement, annyi amennyi elő van írva. Úgyhogy most motorolaj és gázzal szűrőt, meg levegő szűrőt fogunk rajta cserélni, majd a hidrolika szűrőt is megnézem, hogy mikor kell cserélni. És akkor már leengedtük az olajat, lefolyt az olaj, és akkor itt megfogom a barátomat, ezt, és fölmegyek és leszedem. Pityu meg videóz, jó? Hogy itt ne olajozzak össze minden. Jó. Jó, meglazít. Na akkor rakjuk, mert csúszott annyira a kezed, hogy nem bírtam rákatni. Oké. Jó, akkor ott föl a másikat. Na, akkor átmentem Picasso-ba, Mátyás meg Lakatos Ricardóba, igen. Csinálunk egy lámpát ide, ami gyárilag nincs. Na, ott a has alatt van két gyári lámpa, és hát ha menni kell este, akkor lássák a jó emberek, meg itt lesz egy 40x40-es fény visszafelőtábla, elől már van. Eddig fönn volt a kereten, de onnan leszettük, és itt lesz a kerék fölött, hogy a láthatóságról biztosítjuk az úton közlekedőknek, hogy nehogy valaki ne vegye észre ezt a kis járművet. Igaz, fiam? Mert hát, ha valaki nekem jön. Úgyhogy a Ricardo, már Lakatos Ricardo megcsinálta ezt a felét, én meg lepingálom. Na, talán jó is lesz ez a fele. Úgyhogy készülünk, igen, lassan készülünk a tavaszi munkákra. Hát tudom, már mindenki vett, mi még csak karba tartunk, meg javítunk, meg csinálunk. Majd mi is elkezdünk egyszer vetni. Mikor kettőnk lesz, igen. Na, csináljuk. A másikkal meg vinasz megy ki majd. Ez a csoki, olyan, mint a csoki lét. Na, köszönöm, bátya, főzzél. Ciao. Piknikeznek az asszonya. Jól teszik. Mi is az előttük, hogy azt mondjuk, hogy beváltam. Igen. Kajatóma. Látod, milyen jó a lámpát? Lámpát? Ja, én megmondom, milyen lámpakő neked, nem látsz. Az milyen lámpakő neked. Na, csak ide, amelyik ki van bontva, majd mindjárt mondom, hogy hogyan kéne fölrakni. Hát ez a... Hozz egy szikét is, fiam, mert összevanám úgy műanyag bilincsel, bölcsém, hogy mint a világháborúba mennénk. Volt egy szike. Nézd. Tessék. Nem tudom, hogy ez... Úgy tudom én, úgy találtam. Te hallod? Itt volt délelőtt a rendes szike, az hol van? Nem látom. De, Pityu, te raktad el. Most pont jó, mert most olyan szélesen van, mint az előség. Igen. Kár, az aljára. Az aljára. Följebb, mint az aljára, hogy a kábelt ne kell. Igen. És Mi kell tenni?
Ugye? Az amikor én szentségütem, hogy rányomtam, hogy óvítőző szólító. Jaj, hát pont olyan helyen van, hogy nem kell nagyon, nem lehet. Ezért nem tudok. Hagyjad. Halló. Egyet. Beszél. Na, igen, végig is együtt. Nagyon jó. Hát azért szépen bácska volt. Itt belőle. Másik is szétkapom. Ne, inkább nem. Általában azért szokott lenni az, hogy... Miért kell sokan? Nem teszem most sokan, mert kivet hozzá kellett venni kapcsolót. Kellett volna venni olyan kapcsolót, amivel kapunk. Tankoljuk, akkor kopra 15 hektár jön ki, 250 literrel. Ez mi? 4000 literes permetező? Hé, megjött a gazdatár! Jó napot kívánok! Hozzam a sört! Hozhatod, de van pálinka! Ja, hozzuk asztalt, hozzunk egy kis ület, és összedobunk egy kis kaját. Akkor belevalók ezt. Volna egy csülköt. Na most ott megettük a csülköt a bablevesbe. Mi a helyzet? Hát voltunk kicsit vadazni. Na, és én mit akarok mondani? Egy kicsit megfogod, kicsit. Hello, hello. Ciao. Ciao! Mi sikerült beljebben? Idő nyomorék egy vadásztársaságokat, érted? Hihetetlen. Egyik mutogat a másik. Nem hozzánk tartozik, a másik azt mondja, nem tudja kihez tartozik. Ja, akkor igen. Végül mégis elvállalják, hogy ja, hát akkor végül is ő hozzájuk tartozik. Ó, hogy... Hát az megy hamar, az könnyen megy. Sumák banda. Most mennyit túrtak ki neki? Hát még azt mondja, nem annyira vész, de most ugye veti a gazdaság is. És akkor Ja, hogy majd abba is mennek át. hát igen, hogy egy kicsit eloszlik. De ezek valamit ráfújtak ám előtte. Lehet, hogy fújtak. Valamit fújtak rá előtte, mert a nagy permetező ment a vetőgép előtt. Meg ezért szólt most ki szapant. Szapant küldtek ki. Köszönjük szépen Szabolcs Garan. Sziasztok, annyira tetszik ez a családi gazdaság. Imádom nézni, legyen szó akármilyen munkátokról. Nem, inkább ezeket kértem, hogy ne essenek le. Azt ki lehet cserélni kisfiam, de téged már ennyi időset nem tudok csinálni. Nem? Hogy leugrok, ezt akkor nem lesz. Leugrott, és akkor nem lesz, hogy... Na, felkerültek a lámpák a helyükre. Jó, már csak Igen, már csak áram. Ezt mondom, hogy az egy kicsit, az egy centivel, egy fél centivel balni. sötétben nem látszik. Így se lát. Ötlet! Ó, ez nem jó. Kicsit emeld vissza! Nekem itt jó. Emeld vissza egy kicsit, de lassan! Jó, mehet! Abszereket vegyétek ki, összecsukjuk! Egy-két túlodat. Lezárhatom, vagy még nem? De Matyi egy kicsit leöblíti a traktort, mert már ráérett arra a mosás, szóval akkor sikerült a terv, ha be van akasztva a rugó, ez a vonulási helyzet, ha be van akasztva a rugó, akkor a másik fele.
akkor ha bakra ráeresztem, a földcsukó bakra, akkor kirántja a lapos vasakat mind a 3 tagból, és akkor már munkahelyzetben is van. Összecsukáskor meg rugó fönn van rá, a bakra kiakasztja a rugót, és be tudja akasztani a lapos vasat, és akkor már is szállításkor fönn tud lenni. Hoztál mindent, fia? Akkor menjünk. Hát remélem, hogy jövő héten már vetéssel fogunk tudni jelentkezni. Hát elméletileg kedre várjuk a vinaszt, és hogyha megérkezik a vinasz, akkor vethetünk is mindjárt, mert elméletileg mindennel készen vagyunk. Csak hogy kedre mondja 10-valahány mm esőt. Csak hogy kedre mondja 10-valahány mm esőt. Csak hogy kedre mondja 10-valahány mm esőt. De nem is volna baj az eső, mert nagyon száraz a föld teteje. Akkor elhagyjuk esni, azt akkor majd akkor kezdünk el vetni, hogyha jó lesz a föld, hogyha már lehet vetni. Úgyhogy köviben majd meglátjuk. Főhúzós masina! Madárka, mert sipol itten össze-vissza minden rajta. Na még elmaradt egy sorzsírzás, a sortisztítókat nem zsíroztuk le múltkor, mert egyenes zsírzó gombok voltak rajta, és nem fért oda ez a rácsattintós, szorítós zsírzó fej, ezért kicseréltük az összes zsírzó gombot derékszögre vagy 45-ösre, így most azt is le tudtuk zsírozni, úgyhogy elméletileg most van teljesen üzenkészen a vetőgép, de hát ez úgyis majd a földszélén fog kiderülni, hogy minden oké-e az első menetben, úgy mind a többinél. Úgyhogy most eltesszük szépen a helyére, Mátyás ügyesen lemosta a traktort is, már megérdemelte. Úgyhogy délután most már pihenünk egy kicsit erre a hétre, mert már most vasárnap van. Ma vasárnap van, úgyhogy elég volt, most már dél van mindjárt, hogy megígértem a fiúknak, hogy délután pihenhetnek. Úgyhogy ezzel ezt a videót zárjuk. Nagyon szépen köszönjük, hogy velünk tartottatok, hogyha lájkoltatok, ha feliratkoztatok, és még egyszer köszönjük, és szevasztok, és minden jót nektek!